Jancsó Benedek, zúgó fenyvek. Zúgó fenyvek néma árnyán, zordon vadbércek között, hányszor jártam tévelyedve én, a sorstól üldözött. Ott keresve szívsebemre enyhítő írt balzsamot, melyet zajgó emberek közt a világ nem adhatott. S mit találtam itt az erdők néma csendes alkonyán? Bús panaszt, mit nyögdel a kis párja vesztett csattogán. Szívkeservet itt is, mint a nagyvilágban, és panaszt, és harmadkönnyet, melyet a föld bánatában felfakaszt. Eltemette a világot a gaz, itt is, mint amott. És mindezt látva gyógyító írt az erdő sem adhatott.